Oroszlány családi házas övezetében 2 generációs, külön bejárattal kialakítható, felújított családi ház eladó. Nagy, rendezett kert tavakkal, játszótérrel, örökzöldekkel szolgálja a pihenést, kikapcsolódást. A házban mindkét szinten található fürdőszoba, konyha, étkező és hálószobák. Gépészeti rendszerét tekintve külön társasházi funkciókra lett kiépítve. A ház emeleti szintjéhez 24 négyzetméteres terasz kapcsolódik, amelyről a Vértes panorámájában lehet gyönyörködni. A keleten különálló garázs van térburkolattal, utcafronti megközelíthetőséggel. A ház jó hőtechnikai paraméterekkel rendelkezik, kőzetgyapottal szigetelt. A fűtésrendszer vegyes tüzelésű, melynek minimális a tüzelőanyag szükséglete. Távfelügyeleti riasztórendszerrel ellátott. Ha felkeltette az ingatlan az érdeklődését, várjuk hívását. Kollégáink segítenek megtalálni az ideális ingatlant ügyfeleink számára.